Sziasztok, sziasztok, ki vagyok az udvaron, mivel jó idő van, végre. Ideális unboxingoló hely. Mely nem más, mindegy, jó öreg. Csomagolós USB. Tépje szét, tépje szét. Na hallám. Nem téptem el szét a garancia levelet, nem. Jó. Íme a termék. Egy Trust Compact Gamepad PC-re kiválóan alkalmas, tehát azért is vásároltam. Na jó van, nyissuk ki. Nek ha ki tudom. Nem átott volna egy kis olló is ide. Ez az. Megoldom én. Jó le van ragasztva, hallod? Na. Szagold meg. Ez nem neked való. Nézd meg, nem neked való. Hello. Nem neked való. És nincs a dobozba semmi, szüre rakjuk. Ez az. Na, így néz ki a kicsike. Ezt szüre rakjuk. Mi van a dobozba még? Papír. Ez az, feküdj le, úgy okos kutya. Jó tálási jegy, meg matrica. Jó. Ennyi? De nekünk ez az érdekes. Ne bontsuk ki az első gamepad életembe. Meg kijönne. Így néz ki. Nagyon jó. Tökéletes anyaghasználat. Nem csúszik a kezembe, USB-s megoldás. Na. 3800 forintért szerintem ez tökéletes ár. Tetszik a doboznak a dizájnja, matrica, leírás. Hogy mi, hogy van, magyarul nincs rajta, mi? De rajta van magyarul is, hogy mi, hol, milyen gombok, mi. Aha, jó van. Na jó van, gyerekek. Ennyi lett volna ez a professionális unboxing. Egész jó. Nagyon jó. Sziasztok, legyetek jók! Hello!